jött a Minecraft. Na, ez így jó. Vas. Csak vasat mertél adni? Na jó, ez semmi nem szedem. De csinálok egy lépcsőt ide fel. Így. Ha? De belülről. Belülről. Várjál már, le tudom lenni szerinted azért az Endermanust? Nem néztem rád! Mit hörögsz? De ránéztem. Na várjál, ráugrok! Brá! Nesze! Nesze! Dögölj! Mit lopod a fűblokkon? Az én fűblokkom! Na, ez szoros volt. Az így. Van. Nekem jobban inkább csizma. Mert ha leesek, akkor nem annyira sebződök. Meg az nem kerül annyi ezébe, vasba. Itt kint fightlok, mindjárt megyek be. Úgyis mindjárt megölnek. Jó. Megyek. Várj, itt lekempelek. Bum, egy headshot. Még egy. Az mellé ment. Júj! Hülye zombi, takarodj már innen. Takarodj! Takarodjál! Tűnjél innen! Ó, tényleg kell. Nem igaz! Hátamba bír robbanni. Szia Creeper, de cuki vagy! Júj! Júj! Na. Kelavas! Hol robban? Hol kell befalazni? Gyere! Itt ők bent. Balinak... Ugye Balinak még nem nőtt meg az izéje. A bundája. De hol volt az itt a Bari? Ja, itt van a Bari. Jaj! Mi a... Ezt ne nézd meg, mi van itt. 3 creeperrel barátkozok. Itt lent, itt belül. Robbanj. Nehogy felrobbanj. De mi a CD-t, hogyha a skeleton lelő egy creepert? Az a CD-t, igen. És többi jön? Nyilam. Ez hogy? Ám baj. Váááá. Takarodjál. Jaj, de kicsi cuki, hogy kis nézve a szemeidet, de most felrobbansz. Oké. Na hülye. Hol? Jaj, ott van lent. Így jobban nézek ki. Oké, meg itt kifakéztem. Hol a Bari? Azt nem tudod? Szerintem... Én megnézem, hát megnőtt a szakála. Olyan. Witch meg izélt. Itt a Bari, mert itt hall. Itt van. Vicchő. Az vicchő te. Tényleg kell egy i. Ha? Akkor gyere.
Alma hullott a izéből már? Nézzek, hogy vágtam ki elsőre. Mi? Elsőnek nézzek, hogy vágtam ki onnan. Uh-huh. Na de, nézd ezt a fát. Ezt nem úgy kell. Nézd meg. Látom. De akkor, na adjál csak egyet. Adjál csak egyet. Mit? Minek lebegsz? Már megint lebegsz, úgy, mint az első videóban. Nem lebegek. Nézd meg majd, nem lebegek. Nem megy a fába. Mert már megint olyan, mint az előző videóban. Uh-huh. Ja. Na mindegy. Na, Figyeld, ezt így kell, szép dizájnosan. Csak oda a fa kéne, rendes fa. nem. Ide kerítés kell. Ja, azaz, kerítés. Én megvárom, én nem megyek ki, én megvárom, míg reggel legyen. Én kimegyek, vagy nem, addig csináljuk meg a várfalat, vagy mit, amit, tudod, Az őrtornyot. Oké. nézd, akkor elég. Várjál, nem figyelek, várjál. Bepakolgatom, ami nem kell. Redstone block, ez nem kell ennyi, na legyen ennyi nálam, vaskard. Olyan kell, mint Jomesnek, nem? De. Úgy kén. Olyan jó lesz, ez, ami varázslónak van olyan. A varázslónak azaz a világítótornyos. Az kén. Déna. A világítótorony az Déna, azt ő is mondta. Igen. De van homok, amúgy rendes homok. Én nem, így kell, hogy James csinálta. Jó, munkál. Ugye, így. Figyeld, fát. Ezt lebontom. De fából kellett a tetejét. Az Valami nagyon szarul sikerült, de azért szerintem még jó lesz. lazulít. Gomba. Csont. Van 40 csontom. A nézőknek itt látják, milyen hülyeséget csinál. Kiestem. Lehet, hogy nincsenek is nézőik. Vannak. Már 100-an megnéztek az összes videómat. Összesen. 100 valamennyien. Az haladás. Jó, de akkor is. Csak egy izében, egy fonál van. Akkor tudtam volna neked craftolni. Na nem mindegy. Ez mi volt? Semmi. Persze. Na mindegy. Nagyon Na dugom. hé, vedd már fel. Gyere, kapsz. Ez az, ott rádobtam, de föl vagyok. Na gyere, kapsz egy ilyet. Megérdemled. Tudom. De egy nyilam az nincs, azt előttem mindent. Az nekem van. Sok. Adjál már. Ből. Az a nagyon sok, az 14. Mennyi? 14. Nekem 27, 28 volt, vagy valami, vagy annyi. Köbö. Tudod, miből kell csinálni? Én nagyon lassan megyek. Elfele. Hát azt mondtad, hogy egészkor. Még van még 13 perc. Szerintem még ne sílyess. Hoppá, ez kevés lesz. Én nem lesz kevés. Szerintem csináljuk ilyenből, azt mondom. Amúgy itt nem tudom, mit csinálok, csak így építek valamit, hogy már legyen itt valami. Örtönyt, az most azt csinálod? Nem éljük össze. De csináljuk ilyenből, azt mondom, van elég. Ahol nem kell az. Még az sül mind a... Még a sütő... Egy stílusom, tudod, így megcsinálom így létrával, meg ilyenből. Na itten is lennénk. Na, mindegy. Folytatjuk.
Akkor szerintem ez lenne az őrtorony, nem? Hát, valami ilyesmi. De akkor itt... Amíg te csinálod az zöldtornyot, én csak itt építgetek. Ha, Ugye már. erre pazarod a cobblestone-t? Aha. De akkor legalább... Mindenki az. Nem? De akkor legalább segíts. Na, csináld a hülyeségedet. Itt legyen, azt mondom. Én ezt így végigvezetem az egész falon. Nézd. Így, ezt így kerítésen végighúzzuk, és ahol majd onnan tudjuk izélni. Ja, tényleg úgy körbe menni, az úgy jó, az nem is hülyeség. Kell lesz létre. Tudod mit, ezt lecsináld, te csak csináld azt, csak ne érjen kívülre. Belül lesz a őrtorony. Jó, de akkor középen körülbelül, vagy az egyik oldalt. Akkor ebben, akkor inkább ebben ne szólj bele, majd én ezt megcsinálom. Abban is szól. Te hülye pauk bejön. Hol vagy? Gyere ide. Nagyon nem érek az. Júj! Pauk, takarodj! Nagyon sokáig fog tartani. Ilyen kettes vonal lesz, vagy Adjál fonalat! Adjál fonalat! Azért. Na. Craftok neked egy ilyet. Vagyis adok, gyere. Nem craftolok, adok. Nem érdemled meg, hogy craftolják neked. Gyere, ide, gyere. Gyere, gyere. gyere utána. Állj meg. Állj meg, gyere, megkapod. Köszi. Meg itt van még craftolj egy magadnak. Akkor add vissza, ami el van használódva. Azt add nekem. És azt összekraftolom az enyémmel. Én nekem a chestben van egy, nem? Nincs, ez volt benne. Hé! Leestél. Chestben van még egy fonal. Igen, azt mondom. Ha van, akkor én azt lenyúlom. De akkor add ide nekem, ami el van használva, az ezzel összekraftolom. Jaj, ez nem az, ez nem az. Jó vagyok. Mondom, add vissza. Azt add vissza. Add ide, ilyet. Mindkettőt felvetted, gondolom. Ja, nem. Na, dobjad. Add majd ezt az ilyet. Úgy össze tudtad volna már, mert alattam. Ja, igen. Kell csinálni így. Talán így. Ezt inkább nem, ezt még egy kicsit használom, hogy kopjon még jobban. Hé! A szádba. Vagy nem, a kezedbe. Le van bénítva, azt nem használhatod. Nem tudom, a másik ezen átvan az eszközöket. Nem baj, akkor is. Ajde, Wahá. Így, Én például most így fog játszani. az legyen olyan, hogy Most így fog játszani. kerítésekből fogjuk felállítani, amint úgy, hogy tudod, hogy az lesz a 4 talpa, és akkor úgy kezdjük Jó. el, és akkor tudod, hogy lesz egy létre, amit be tudunk menni. Itt az lesz ez a őrtoronyba. De ezt most én ezt itt megépítem, te most innen menjél. Te építs a sajátodat. És ezt a körbevívőt. Hát, ehhez nagyon sok idő kell, hogy ezt megcsináljuk. Addig nem vágod ki? Minek? Nem tudom. Mert úgyis megyek el. Hát azt mondom, hogy... Hát azért minek már vágni. Megépítjük, addig úgy is elmész. Egyben, hogy nincs kaptam építgetni. Na, csak megmegyek aztán. Szép, ez az. Szerintem ilyen lesz az őrtorony, csak azt egy kicsit... Egyet. Készülök. Jó? Hm? Hé, csak a barit ne! Ugye nem a bari robbant fel.
Tényleg hol a Bali? De ne roppangasd a creeperöket, inkább öld meg. De ne robban el. Ja, itt a Bali. Ez az. Hol az olló? Ó. Hülye Bari. Egyet bírtál adni, ne szerezzél, kapsz egyet. Hülye Bari, egy appit bírt adni. Ugye nem ez nem creeper. Ugye te csinálod ezt a hangot. Ugye te? Ugye te? Ugye te? Meghalom. Én nem haltam meg. Szerintem a Bali bajban van. A Balit én azt megvédem. Jó, megvan. Már befalasztom a lyukat. Jó. Jó. Én akkor meg... Állj, NPC, azt ne öld meg, mindegy. Creeper, de ez hülyeség, nem is volt Creeper. Itt a Creeper. Na de... Na. Akkor szerintem itt a vége. Nem? Hol vagy? Fent. Köszönjük. Ott vagy, vere. Na akkor. Arra nézzünk így arra, hogy így felfele nézed, azt látszik a creeperöknek tudod, amit kapnak. Jó, de kis cukék, várjál, ez így jó lesz. Így. Így.